Na, üdvözlök minden kedves nézőt ebben a videóban. Most a sarkvidék csodáit, vagyis ezt az Robloxos játékot fogunk kivinni. A leírásba megtaláljátok Ádámot, aki csinált erről egy ilyen minisorozatot, vagyis ő is most csinálja. És nekem is megtetszett az ötlet, szóval nézzük meg ezt a játékot. Szóval, ja, induljunk. Most ugye 3 életünk van, de remélem, hogy az így is jó lesz. Még át kell menni. Volt egy barlang. Menjünk a barlangba. Ez mi? Ez ilyen kristály. Az izé. Mindegy, azt már láttam. Oké. Fölfele. Létrákon át. Hú! Ott valaki le is esett. Na ja. Ó. Hát ezt szerintem nem ússzuk meg. Bár mondjuk én megússzuk, de... Ott hogy nem? Ott elméletileg át kéne ugornunk, de akkor úgy látszik, hogy nem lehet. Alig látok, vagy... Oh. Oké. Erre a videóra meg lesz az 5 like, akkor folytatjuk. Akkor már egyből, ahogy meg lesz az 5 like, jön ki a következő része. Szóval legyen meg. Ja. Oké. Menjél már nappal. Ez még olyan túlságosan nehéz. Csak a csúszós részek legyen nehezebben. Az első kemping. Vagy nem mondja. Az első megálló. Oké. Mi? Ez egy ilyen energia. Ital. Nem, az egy ilyen energia elszeret. Hát olyan hasonló, mint a sportszeret. Jó, Camp 1. Kapunk is egy checkpointot. És 25 coint. Itt olyan be lehet menni ezekbe, de szerintem nem nagyon. Mondjuk ebbe be lehet. Ó, de jó. Még hálózsákok is vannak. Akkor holnap folytatjuk. Oké, fel is ébredtünk. Igaz, hogy még este van. De mindegy. Jó, hogy itt még ilyen is van. Tök hangulatos szerintem. Csak este 3 van. Vagyis nem este 3, hanem hajnal 3. Ez mi? Na itt már fúj a szél, bakker. A Lengyelországhoz hasonlított ez, amikor ott is volt egy ilyen nagy hegy. És ott is ilyen full havas volt. Meg ugye a Szlovéniában is vannak ilyen nagy hegyek, arról már volt egy videó. Oh. Itt olyan is fel lehet mászni? Nem. Vissza kell menni. Ó, nyilván. Oké. Na ott miért nyomtam meg a hátrafelét? Jó, ebbe szerintem Builder ügyesebb. Hú! És itt hogy? Ja. Oké. Szemünkbe süt a nap. Vakuljunk meg.
és meghaltunk. Nem ilyen az, hogy innen kezd. Ja, már tényleg meghaltunk. Na jól van, ügyesebb leszek. Remélem. Azért ezt meg kéne csinálni. Jó, merre megyünk? Erre? Erre. Azt mondja, hogy erre biztonságos. Szóval akkor megyünk erre! Most már megváltozott a véleményem. Oké. Na szerintem akkor ennyi is lett volna ez a videó. És szerintem ebben nem lesz több rész. Ez így halad. Szóval köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Ha végignéztétek, akkor tényleg nagyon köszönöm. És iratkozzatok föl. És sziasztok!